Hát gondoltam, megmutatom egy kicsit a kertünket, és ugye mai videónak az lesz a témája. Remélem a paradicsomot visszaadja, most elég gyomos közte. Nem volt most érkezésünk megkapálni pont az esős időszak után. Mindjárt megmutatom, hogy mennyi paradicsomot sikerült most leszednünk a feleségemmel. Pontosabban ő szedte, én mással foglalkoztam. Csak nézzétek, így mutatom, hogy ugye ahhoz, hogy ilyen paradicsom legyen, ahhoz szükséges vagy műtrágya, ami ugye drága és már nem éri meg, vagy saját trágya, amit ugye beszéltünk többször is, hogy kihordtam a kertre, és ugye meg lett az eredménye. Aztán, na, vannak ugye nagyon sok olyan kommentelők, akik azt mondják, és olyan emberek a mai napig, hogy nem éri meg otthon gazdálkodni, nem éri meg otthon foglalkozni egy kicsit a kerttel, mivel hogy sokkal drágábban jön ki. Hát számolgassunk, én azt mondom, kezdjünk el számolgatni, ezért is csinálom most ezt a videót. És most ennek a videónak az a célja, hogyha még nem, ha falun laksz, vagy olyan helyen, ahol rendelkezel egy kis földdel, vagy udvarral, akkor kedvet kapjál hozzá, hogy miért is éri meg foglalkozni bármivel is, ami a te hasadba megy bele. Úgyhogy de folyton jönnek a negatív kommentek és a negatív hozzászólások, hogy hát ott a boltban megveszem. Miért dolgozzak vele? Ugye is mutatom a paradicsomot, amit most lett leszedve. Nézzétek ezt a mennyiséget. És ez szépen kerül befőzésre. Nagyon fincsi paradicsom lesz belőle, ugye a magyar konyhának az alapja. A paradicsom mindenféleképpen berakva, ledarálva, és még sorolhatnám. Nézzük, hogy a kertből mi minden jött eddig fel. Még csak augusztus van, tehát még nem mondhatjuk azt, hogy minden, de nézzétek, uborka, savanyítva, ugye csalamádé, itt is uborka, itt is uborka. Hát ez köszönhető nekem, mivel rettentő nagy uborka rajongó lettem az elmúlt évben. Nézzétek, ez már az első befőzésből paradicsomlé. Hát ez itt méz, ez itt vettem, akácés vegyes virágméz. Sajnos nálunk ilyen, mert mindig nem lehet tisztán akácot. Nagyon-nagyon kevésen állítanak elő tisztán akácot, mivel hogy mindig keveredik valamivel. De megyünk tovább. Ja, fokhagyma. Ez se bolti, ahogy látjátok. Ez a napi tojás mennyiségünk jelenleg, hát egy picivel több volt, csak ugye ilyenkor most vannak kis csirkék, amik pár napja keltek ki, és azok vannak most minden nap. Hány tojást adunk nekik? 3 reggel, 3 este, úgyhogy ez abból kopik. Ugye itt a fűrt tojás mindig az asztalon, tehát ez minden nap fogyasztásra kerül, kivéve, amikor elfelejtjük. Nézzétek, fürgy, szépen különleges páclébe beáztatva. Itt a fürgyleves, gyönyörű, szép tiszta. Most itt mutatnám, hogy itt a főtt fürd, de hát na. De csak azért mutatom nektek, hogy lássátok, hogy azért vannak előnyei mindenképpen az itthon gazdálkodásnak, főleg elsősorban az, hogy nem a bolti mindenféle ellenőrizetlen minőségű, ramatyot veszed meg, hanem tényleg jó minőségű dolgokkal látod el a családodat. Én úgy gondolom, ha ez egy férfinak fontos, akkor elkezd rajta gondolkodni, hogy mit teszik a család. És ha megoldható, és van hol hely, akkor mindenképpen belekezd, de még innen megyünk tovább. Nem mutatom, kucám, nem tudom, hallod-e a hangokat. Valamivel meg kéne ezt fogni. Ne ragadjon hozzá a kezemhez. Hát így néz ki. Na, még egy pár percet tűzön lesz.
Sziasztok! Beregszászi fűrj és nyúltenyésztő vagyok, és a mai videónak az lenne a célja, hogy ha te szereted az állatokat, akkor arra sarkaljon, hogy még jobban szeresd őket. Hülyeség, újra kezdesz, újrakezdés. Sziasztok! Beregszászi fűrj és nyúltenyésztő vagyok, és a mai videónak az a célja, hogy érdeklődést generáljak arra, hogy minél többen kezdjetek el valamilyen kisállatot otthon tartani, természetesen, ha megvannak a lehetőségek, értem ez alatt, hogy kertesházban laksz, és motiváljalak arra, hogy mindenképpen minél hamarabb el tud kezdeni ezt a fajta kisállattartást. És ami nagyon fontos, szeretnék egy pár számot is megmutatni neked, amivel igazolnám, hogy megéri vagy nem éri természetesen a kisállattartás, tehát itt gondolok akár tyúkra, nyúlra, vagy fűrjekre, vagy bármilyen más apró jószágra, amit minden problémamentesen az ember azért tud otthon tartani, hiszen mindenki szereti jókat enni, és én úgy gondolom, mindenki szereti azért egészséges ételeket tenni, vagy legalábbis az embereknek egy javarésze. Viszont azt vettem észre az elmúlt időszakban, az elmúlt években legalábbis, hogy egyre kevesebben, főleg faluhelyen szinte teljesen megszűnt a kisállattartás. Sok helyen be is tiltották, tehát a polgármesteri rendelet alapján, például ha valakit zavart a szomszédot a kakasnak a kukorékolása, és itt ezt teljesen le voltam ezen döbbenve, amikor ezt meghallottam. De viszont amikor pedig elmegyünk mégis a piacra, és próbálunk kistermelőktől vásárolni, vagy őstermelőktől, akkor meg vagyunk lepődve, hogy drágábbak ezek a termékek, mint a boltiak. Tehát én most nektek szeretném összefoglalni, hogy miért van ez egyrészt. Másrészt szeretném megkérdezni, hogy valamelyikőtök szeret-e ingyen dolgozni. És most senkit nem akarok megbántani, mert gondolom nincs olyan közöttetek, akik most nézitek, és szerettek ingyen dolgozni, főleg rendszeresen. De hogyha így van, akkor most gondoljunk bele, miért várjuk el másoktól, hogy ők ezt tegyék. Tehát amikor sokaljuk egy gazdának a termékét, és itt nem a kereskedőről beszélek, nagyon fontos, aki már felvásárolta az őstermelőtől a minőségi apró jószágot, húst, házi tojást, ilyesmit, itt nem erről beszélek, aki továbbadja és ráteszi a saját hasznát, hanem itt közvetlenül attól azokról az emberekről beszélek, akik megtermelik ezeket nem ipari méretekben, hanem otthon háztáji környezetben, és még szeretnének is keresni vele egy keveset. Hiszen a munkát meg kell fizetni minden esetben. Mi is ezt várjuk el, amikor elmegyünk egy munkahelyre, akkor most képzeljük el, ha megvásároljuk, akkor adjuk már meg azt az árat érte, amit kér, vagy ami reális egy ilyen tojásért, vagy nyúlhúsért, vagy csirkehúsért, vagy bármiért. De térjünk vissza az eredeti az eredeti témához. Sokan azt mondják, hogy nem éri meg ráfizetés otthon bármit is tartani, hiszen jóval olcsóbban hozzájutok a multinál, jóval olcsóbban megvásárolom. Igaz, cserébe rosszabb minőségű, sőt, sokkal rosszabb minőségű terméket kapok, de hát ugye megnyugtatnak minket a reklámok és a különböző híradók, hogy azért az egészségügyi határon belül van. És ezt az egészségügyi határt, amikor ugye különböző vegyszereket használnak, vagy pedig különböző antibiotikumokat adnak az állatoknak, ezt van egy szervezet, aki megállapítja, de a szervezet, aki megállapítja, amögött általában azok a vállalatok állnak, lobbiznak, akiknek érdekükben áll minél nagyobb profitot termelni. Éppen ezért ne legyél megnyugodva abban, hogy az egészségügyi határérték alatt van a benne lévő nitrát a termékbe, vagy a rengetegféle antibiotikum. Ami valóban az egészségügyi határérték alatt van, azt a gazdától tudod megvenni. Vagy saját magad elő tudod állítani. És most én összeírtam, egy kicsit készültem, hogy mibe is kerülne, és erre kis segítséget kell elővennem, hogy mibe is kerülne, mondjuk, ha otthon elkezdené tartani. Ugye én 3 dolgot vettem alapul.
amiket én is tartok, mert arra reális rálátásom van, hogy mennyit fogyasztanak kajából, mennyit fogyasztanak akár tápból, és ne feledjük el, a táp az nem egy rossz dolog, hogyha megfelelően használod, és hogy mennyi befektetés is szükséges, vagy hány darabot érdemes egy család számára tartani. Na most én egy kis gazdaságom van, aminek az a célja a kis gazdaságomnak, hogy hosszú távon, ugye évek óta építem, szeretném, hogy a teljes mértékben itthon dolgozhassak, ne kelljen munkahelyen dolgoznom, és a gazdaságom tartson el. Jelenleg ezt még nem értem el, ugye rengeteget kellene még növekedni bele, illetve a jelenlegi háborús helyzet, ami van itt Ukrajnában, ez se éppen segíti elő ezt a helyzetet. De a lényeg, hogy egy tippet szeretnék neked adni számokkal, ami alapján pontosan te is fel tudod mérni, hogy megéri, nem éri, és remélem, hogy majd a videó végén, bocsánat, rá fogsz jönni, hogy tényleg motiváltalak, és bízom benne, hogy ez lesz, és elkezdette is valaminek, vagy mind a többféle kisállatnak is a tartását. 100 fűrjet vettem alapul, nagyon sok ember a fűrjet nem tudja hova tenni. Volt, hogy engem is felhívtak a Facebookon való hirdetésem után, és kérdezi a vásárló, hogy mondja már meg nekem, hogy mi az, hogy fűrj. És akkor meg kellett ott neki magyaráznom, tehát először is nézz utána, hogy mi is a fűrj, tehát hasonló, mint a tyúk, csak ugye kisebb kivitelbe, így egyszerűen így fogalmaznám meg. Piszkosul egészséges a húsa, átlagosan ilyen fél kilósra nől meg, és ami fontos, hogy nagyon-nagyon egészséges nem csak a húsát fogyasztani a szervezetünkre nézve, hanem természetesen a tojást is, és szinte egy tojásgyár, mert hát napi szinten szinte tudják az egy tojást produkálni. Tehát sokkal több tojást tojnak, mint a legjobb tojótyúkok is. Ehhez vegyünk 100 fűrjet alapul, és azért 100 fűrjet írtam be, hogy rendszeresen, nagyon-nagyon csodálatosan finom leves van belőle, hogy rendszeresen heti szinten a család tudjon fűrjet vágni levesfőzéshez. Ha nem is akartok mondjuk sült fűrjet, az is isteni finom, én most fogok ma készíteni. Már be van pácolva, vagy bevágom a videóba, vagy a legvégén összefoglalom, hogy hogy csinálom ezeket a dolgokat, illetve ha már néztétek a videóimat, akkor látjátok, hogy különböző nyulas kaják, különböző fűrjes kaják fel vannak téve az internetre, tehát maga a csatornámra. Tehát a 100 fűrjet azért veszem alapul, hogy legyen tojásunk is bőven, és természetesen az egész család számára, főleg egy 5 tagú család esetében, és legyen rendszeresen fűrhúst is tudjunk étkezni. Tehát ehhez 100 darab fűrre van szükség. Átlagosan a 100 darab fűrj naponta 2-2,5 kg terményt táppal keverve, vagy tisztán ti döntitek el, hogy miből adtok, eszik meg. Jó minőségű terményt igényel, jó minőségű tápot igényel. Ez olyan havi szinten, hiszen 30 nap van egy hónapban, 60-75 kg a 100 fűrre levetítve. Ennek a költsége 7500 forint egy 25 kg zsákkal, ez magyarországi ár, megnéztem, és ebből ugye 3 zsákkal kell, mert 75 kilót veszünk alapul. Lali, állj le! Lali szerepelni akar, éppen élesítette a körmét, és ez 22.500 forint, ez hogyha tisztán tápot adunk neki. Na most, hogyha ezt saját készítésű, vagy saját keverésű terményt is darálunk hozzá, akkor ezt lényegében meg tudjuk felezni, hiszen kukorica, illetve búza, illetve hát nézzétek meg a receptet, ez felére csökkenthető az önköltség, ami azt jelenti, hogy mindössze 11.250 forintból, és mellette a víz, ami ugye lényegében ingyen van, amit megisznak, ez a 100 fűrj rendszeresen tartható havonta 11.250 forintból, és ez azt jelenti, hogy közben vágsz is le belőle, és természetesen hát keltető is kell, hogy érdemes vásárolni egy kisebb méretűt, hogy legyen azért ilyen 2 havonta, be kell tenni, frisseket keltetni, vagy havonta, nem egy nagy dolog, úgyhogy megoldható. Tehát egy önfenntartásra törekszünk.
Kell hozzá 20 nyúl. A 20 nyulat úgy képzeld el, hogy itt nem tiszta anyanyulakról beszélek, hanem legyen 4 szuper anyanyulad, és legyen hozzá 2 bakod, és azt folyamatosan megfelelő időközönként pároztatod, az lefial, az felnevelődik, de átlagosan úgy jön ki, hogy minden hónapban van 20 nyulad. Tehát ezt el lehet fejbe, aki érdekel, azt nyugodtan elmagyarázom neki majd privátba, akár egy 4 szemközti beszélgetésben, hogy ezt hogy lehet megoldani, de lényeg az, hogyha van havonta 20 darab nyulad, abból mondjuk azok a nyulak átlagosan megesznek 6 kiló takarmányt, az 30x6 kg, 150-180 kg takarmány, egy mázsa takarmány durván 9000 forint, ehhez még mondjuk tegyünk hozzá 50 kg tápot, hogy valóban jó fejlődjenek a nyulak, mert azt se tisztán adjuk, hát akkor durván ez 15 000 forint az önköltsége a 20 nyúlnak a fenntartásának. Ami fontos, hogy ha van 20 nyulad, akkor minden hónapban legalább 6 kg nyúlhúsod lesz vágnivaló. 6 kg hús minimum. De itt azt mondom, itt ténylegesen a legcsekélyebbekkel számoltam a bejövetelnél, és a legmagasabbal a kiadásoknál, és ezt lehet még jobban finomítani. Tehát itt 15 000 forintot költesz a nyulakra, a takarmányra, és ugye még szénát is eszik a nyúl, ami 8000 forintot tesz ki egy hónapba, hiszen 10 bál széna 20 nyúlra, és ilyen 750-800 forint egy kisbálás széna, az neked elegendő, ha mindent veszel havonta. Tehát egyszer van 15 000, meg 8-23 000 forint, a nyulaknak az összköltsége, és ebből neked, mint említettem, bocsánat, rosszul mondtam a havi 3 kilót, mert lényegében hetente levághatsz minimum 1-2 nyulat, tehát havi 12 kiló húsod lesz belőle. Na most ezek a számok nagyon fontosak, mert majd összeadom a kiadásokat, amiket kiadtál a nyulakra, és majd összesítem a bevételekkel, hiszen eladni is tudunk belőle, ami nagyon fontos. Van keltetőd, itt is a tyúkoknál, ez is nagyon fontos, és még jó, hogyha van tyúkod. És ami nagyon fontos, hogy nézzük, hogy mit kapsz ezért a pénzért cserébe. Egy picit itt beletekertem, bocsánat, és tartasz még 20 tyúkot. A 20 tyúkba legyen legalább 2-3 kakas, hogy jó legyen a tojás, tehát keltetőbe. Ez a 20 tyúk naponta 3 kg terményt fog neked gabonát megenni, ez 90 kg-ot tesz ki havonta, tehát egy mázsa ebből 9000 forint. Na most ezeket a számokat mikor összeadom, tehát a 11.250-et, a 15 000-et, a 9 000-et, összesen 43 000 forintot kapok. Tehát 43 000 forintba kerül nekem havonta az, hogy tartok 20 tyúkot, 20 nyulat, 100 fűrjet, és ebből havonta felhasználok legalább, tehát megeszek minden héten 4 fűrből főzök, vagy 5 fűrből levest, akkor 20 fűrjet megeszek havonta, minden napra tojnak nekem a fűrjek legalább 60, de számoljunk csak 50 darab tojást, és számoljuk azt, hogy nyulakból is, amikor levágok, akkor lesz 12 kg, ezeket be kell szorozni a bolti árakkal, de lényeg a lényeg, hogy 43 000 forintba kerül. Na most, nézzük akkor az összesítésbe, hogy mit kapunk ezért a pénzért. Egyszer van, tehát ugye itt is van keltető, folyamatosan keltesz, blablabla, ezt vegyük alapul. Tehát 43 000 forint a befektetésed. Hogyha naponta tojik neked a fűrjed, és fog tojni, tehát naponta legalább 50 tojást, egy fűrtojást 40 forintért tudsz megvenni a termelőtől a legolcsóbb áron, vegyük a legolcsóbb árat, akkor 2000 forintot termelnek neked a fűrjek naponta. Ez a 40 tojás, ez sokféle, most az 50 tojás sokféleképpen felhasználható, soknak tűnik első hallásra, de ha vagytok 5-en a családba, és mindenki minden nap megiszik 5 darab fűrtojás nyersen, az 25-öt már felhasználtál. Azt éred el ezzel a fűrtojás megivással, hogy egyszerűen, hát szinte minden betegséget el tudsz felejteni. Ezt tudom garantálni,
kivéve nem ismerve persze azt, hogy milyen a te immunrendszered jelenleg, de egy olyan komoly immunerősítőt fogsz használni, egy olyan komoly vitaminbombát a fűrhús és a fűrtojásnak a fogyasztásával, hát hogy magyarosan azt mondva, talán még a nyavaja se fog tudni kiverni úgy rendesen. De menjünk tovább. Tehát van egyszer napi 2000 forintod, van 30 napod, az 30 szorozva ugye 2000 forinttal, tehát csak a tojásból visszakapsz 60 000 forintot a fűrtojásból. És ugye 45 000 volt az összjószágnak az összköltsége havonta, és már 60 000 forintnál tartunk. Hogyha 5 fűrjet vágsz le a vasárnapi levesbe hetente, egy fűrj húsba olyan 700 forint körül van, akkor ha 20-at megszorzom, 700 forinttal 14 000 forintot kapsz. Tehát már 14 000 forintot adnál, hogy ilyen minőségi kaját egyél, de lényegében ezt te saját magadnak megtermelted, és 14 000 forintot spóroltál vele. Ha átlagosan 4 darab nyulat vágsz havonta, tehát 12 kg hús, olyan 3 kilós nyulakat vágsz, pontosabban 4-5 kilós nyulakat vágsz, hogy 3 kg hús legyen benne, akkor ha 3000 forintjával számoljuk ezt a 12 kg nyúlhúst, amit szintén a családot fogyaszt el, és ezt el lehet képzelni többféle formában, paprikásan, pörköltnek, nyúlkolbást csinálni belőle, és még sorolhatnám. Tehát van 12 kg nyúlhúsod havonta, ez 36 000 forintot adnál érte, hogyha megvásárolnád. Igen, mondhatjátok azt, hogy van, ahol 2500 forint és meg lehet venni, vegyük akkor a 2500 forintot, akkor 30 000 forintnál járunk, ez se kevés. A tyúkod naponta, a 20 tyúk, ugye van köztük kakas is, és nem mindegyik tojik minden nap, átlagosan 12 tojás fog neked tojni. Egy tojás, házi tojás jelenleg, számoljuk csak 70 forintba, tehát naponta 840 forint értékben fog a tyúkot tojni. Ezt megszorozva 30 nappal 25 200 forintot kapunk. Van keltetőd, tehát folyamatosan itt is, mint a fűrjeknél, pótolni tudod a vágásokat, tehát keltetni kell tojást, ezért is mondtam, hogy érdemes tartani legalább 3 kakast a 20 tyúkból, tehát a 20 apró jószágból, tehát 17 tyúk 3 kakas, akkor lesz folyamatosan vágnivaló csirkéd is, és ugye a paprikás csirkéről, a házi paprikás csirkéről, hát szerintem van-e olyan magyar ember, akinek ne lenne a kedvence? Szerintem nincs, úgyhogy ha csak havonta átlagosan 4 darabot vágsz le, 4 darab ilyen csirkét, aminek a vágósúlya 2,5 kg, akkor 10 kg csirkehúst fogyaszt a családod, ez 2000 forintjával 20 000 forint. Tehát most én összeadogattam itt azokat az összegeket, amit te kiadnál a zsebedből, hogyha ezt a finomságot mind megvennéd egy termelőtől, ez 175 000 forintba kerül. És te, ha dolgozol vele, akkor neked mindössze 43 000 forintot kell kiadnod érte havonta. Gondolkozz el a számokon. Megéri-e? Én úgy gondolom, igen, meg van fizetve az órabéred. És ami nagyon-nagyon fontos, hogy nem csak az órabéred van megfizetve, hanem nézzük még, hogy milyen jó dolgokat tesz még veled ez az állattartás. Mert ez nem csak pénz. A pénz az csak egy dolog, ugye. Van, aki nagyon jól keres, és azt mondja, hogy én csak a pénzért ezt nem fogom csinálni, mert többet szeretek pihenni, megengedhetem magamnak, hogy bármikor ezeket megvásárolom. Oké, tedd meg, de ha csak a pénz. De itt nem csak a pénzről van szó. Ugyanis, mint említettem, ha meg tudod vásárolni magadnak, akkor az ugyanaz, mint hogyha ugyanolyan egészséges maradsz, tehát te rengeteget költesz ugye havonta ezekre a dolgokra, oké, de mit ad még mellé? Miközben te az állatokkal foglalkozol, ugye mozogsz. Nagyon sokan dolgozunk olyan munkahelyeken, ahol nagyon minimális a mozgásterünk. Valaki vagy nagyon sokat mozog, és itt nem azokhoz szólok, de olyanokhoz, akik irodai munkán vannak, és ugye az orvos is előírja a rendszeres mozgást. Tehát akár egy call centeres munkánál, egy online
akármilyen munkánál. A lényeg, hogy amikor keveset mozgunk, akkor ez a kinti mozgás, amikor a jószágokat rendezed, tehát ezekkel foglalkozol, takarítod a ketrecet, összeszeded a tojásokat, ez mind-mind mozgást okoz, és higgyétek el, sokkal jobb lesz a közérzetetek, és mikor látni fogjátok kibújni a kis csirkéket, kis fűrjeket a tojásból, a saját munkátoknak az eredményét, hogy milyen gyönyörűen nőnek, milyen gyönyörűen esznek, és milyen finoman lesz majd a kaja belőlük, ez már egy olyan életérzést ad nektek, amit ha még eddig nem próbáltatok, akkor javaslom, hogy próbáljatok ki. Lényegében mit csinálsz most, amikor ezekkel foglalkozol? Sportolsz, ezért egy fitness terembe fizetned kellene, itt viszont te nyerészkedsz ebből a dologból. Arról nem beszélve, hogy ha van egy kis kerted is, amit szeretnél megművelni, akkor ezek ugye rengeteg, ahol bevétel van, kiadás is, rengeteg trágyát termelnek a nyuszik is, a csirkék is, a fűrjek is, és ezt a trágyát, hogyha bölcs vagy, és bölcs kell lenned ilyenkor, nagyon jól tudod hasznosítani, és olyan minőségű földet tudsz magadnak a saját kertedbe úgymond készíteni, amit csak nagyon sok pénz beruházásával és rengeteg műtrágya beruházásával tudnál évente megtenni, de ugye a műtrágya az nem egy természetes dolog, tehát a szerves trágya jó a földnek, és ezekből, amit így szerves trágyát készítenél, majd a videó végén be fogom vágni, hogy milyen a mi kertünk, akkor látni fogod, hogy milyen jó dolgokat lehet a kertbe is, paradicsomot, paprikát, murkót, és még sorolhatnám mi mindent megtermelni, és milyen szépek lesznek ezek a zöldségek, gyümölcsök, minden egyéb, hogyha megfelelő trágyázva van a föld. Na most, mellette megyek tovább, tehát jobb a közérzeted, ez az első, tehát nem csak a pénz. Második, ha családos vagy, és vannak kisgyermekeid, akkor már itt kiskorukban megtanítod a gyerekeknek a munka szépségét, és hát beszéltünk arról, hogy nem szeretünk dolgozni, mert a munka nem jó meg, de a munka jó. A munka hasznos, csak sokszor az ember nem gondolkodik el rajta, hiszen eltartjuk belőle a családunkat, jobb közérzetet ad, önbecsülést ad, főleg a férfiaknál, úgyhogy a munka jó dolog, tehát a gyerekeinkkel meg kell tanultatni, meg kell tanítani azt, hogy miért fontos a munkavégzés, hogy kell hozzáállni a dolgokhoz, felelősségérzetet adsz nekik, hiszen látni fogják a természet csodáit, ahogy kikölnek a kis csirkék, akár kispulykák vagy fűrjek, látni fogják az etetés-itatás fontosságát, a rendszerességét, hogy függ tőlük valaki, vagy valamik, értitek? Tehát ez rengeteg olyan dolgokat ad, és itt a rengeteg kérdés, amit feltesznek majd, hogy mennyit lehet tanítani a gyermekeinknek, amiközben beszélgetünk, nem a telefonnyomkodjuk, nem a számítógép előtt, vagy a tévé előtt ülnek a gyerekeink, hanem velünk együtt munkálkodnak úgy, hogy közben észre se fogjátok venni, hogy rettentően élvezik. Mert mutassatok olyan gyereket, aki nem szereti a kisnyulat, nem szereti a kis csirkét, nem szereti a kis fűrjet, ezeket a kis cuki állatokat. Nincs olyan gyerek szerintem, vagy nagyon ritka. A harmadik dolog, hogy lelkiekben kiegyensúlyozottabb leszel, ha ezekkel foglalkozol. Hiszen miközben a kertet műveled, állataidról gondoskodsz, és most nem akarok senkit megbántani, de lehet, hogy van olyan, aki ilyenkor ehelyett, mert ugye be van a kertje füvesítve, és semmi mással nem foglalkozik, unatkozik, és lehet, hogy elmegy a kocsmába, és ott ül az emberekkel. Nem azt mondom, oda is be lehet ülni, kell egy kis ilyen kulturális szórakozás, de úgy igazából meg lehet ezt szerintem másképp oldani a kocsma helyett, inkább otthon szorgoskodni, és úgy igazából ez egy felüdülést ad, van időt gondolkodni, csomó mindenre jó, tehát én javaslom, mindenképpen próbáljátok ki, aki még nem csinálta, és ami nagyon fontos, hogy nem kell folyton panaszkodó embereket hallgatni. Ugye mennyire le tud meríteni, amikor a környezetedben mindenki csak negatív, mindenki csak arról beszél, hogy neki milyen rossz, hogy neked is milyen rossz, miközben te észre sem vetted, hogy neked milyen rossz, de ő elmondja, hogy neked is milyen rossz. Én kerülöm ezeket az embereket, úgyhogy amikor csak lehet, akkor jobban szeretek inkább magányba lenni, és keresem azokat az embereket, akik hasonló gondolkodásúak velem. Ha idősebb vagy, akkor van-e attól nagyobb örömöd, ugye itt fiatalokról beszéltünk, mikor kisgyerekük van, de van-e attól nagyobb öröm, mikor a gyermekeidet, unokáidat, a saját kezed által megtermelt
étellel, gyümölccsel, akár itallal tudod megkínálni? Van-e attól nagyobb öröm? Vagy telepakolod a táskáikat, vagy rendszeresen viszed nekik a saját előállított termékeidet, és örömmel látod, hogy mennyire örülnek neki, és ami fontos, hogy tudod, hogy egészséges dolgokat esznek, mert te állítottad elő, te nevelted azokat az állatokat, te öntözted azokat a palántokat, és még sorolhatnám. Tehát én úgy gondolom, ez egy nagyon csodálatos dolog. A következő dolog pedig, hogyha se az egyik, se a másik, tehát se nem idős nem vagy, se unokáid nincsenek, se gyerekeid nincsenek, de még ha vannak is, ez elősegíti még a közösségi életet is, amikor vannak állataid. Miért? Például nagyon sok a tojás túltermelésed van. Eladni nem tudod, mert azért nem olyan egyszerű Magyarországon jelenleg csak úgy eladni bármit is, ugye rögtön nyakadon a NAV, de lehet, hogy te nem vagy egy kereskedő fajta, és inkább kidobod, mint hogy kiállj vele a piacra, vagy felted a Facebookon hirdetésbe. Viszont tehetsz vele olyan dolgot, hogy elviszed a munkatársaidnak, barátaidnak, szomszédaidnak, és ajándékba adod. Ajándékba adod azért, mert neked van. Nem azért, hogy számítsál valamire, hanem azért, hogy ő is meglepődjön, hogy miért vittél neki ajándékot. Emberek, én úgy nőttem fel a 80-as, 90-es években, hogy a mi környezetünkben itt Kárpátalján, és én úgy gondolom, hogy ti is úgy nőttetek fel, ha velem egykorúak vagytok, akkor még az emberek szerették és tisztelték egymást. Vittek disznókóstolót, vittek, bármikor mehettünk a szomszédnál cseresznyét enni, sőt, hozták a cseresznyét akár egy tállal is, mert nekik volt. Nem a pénz érdekelte őket, és nem a pénzt nézték, hanem azt, hogy barátság legyen, hogy emberség legyen egymás között. És mi ettől a legjobb lehetőség arra, hogy megragad, hogy egyszerűen, amit van, osztol belőle másoknak is. Ne sajnáld, soha ne sajnáld, mert ha szívesen fogod adni, hidd el, érezni fogja a másik, és ha csak egy embernek a gondolkodását fogod ezzel megmozgatni, és ezáltal, vagy elfordítani a jelenlegi gondolkodását, ami lehet nem ilyen volt, és találsz egy igaz barátot, mert ezáltal tudsz találni igaz barátot, akkor azt fogod észrevenni, hogy már megint csak nyertél az egészen. Hiszen a pénzt nem visszük magunkkal sehova. De egy jó beszélgetés, egy boldog eltöltött percek mennyi pluszt adnak az élethez? Gondolkozzatok el rajta. Talán az, hogy jelenleg egyesek úgy gondolják, hogy elmegyek, bejárom a világ összes országát, és nem irigylem tőlük, tegyék, és aki ezt szeretné, csinálja, és bántani se szeretném őket, de ha úgy gondolják, hogy az a boldogság, hogy minden országból telerakom a fotókat, az ott nyaralás közben készült fotókkal a Facebookot, Instagramot, de közben nincsen mögöttük semmi, és itt nehogy félreértsétek, biztos vannak olyan helyzetek, amikor boldog család megy el, és boldogan posztolják ki, de javarészben azt látom, hogy végig morgás, zörgés és brummogás az egész nyaralás vagy hasonló, de a képek kedvéért mosolyognak, és próbálják azt mutatni, hogy nekik milyen jó. Ez egy képmutatás, én azt mondom erre, és nem érzik magukat jól. És lehetséges, hogy ott a kertbe kapálgatva, a szomszéddal beszélgetve sokkal jobban éreznéd sokszor magadat, mint akár Egyiptomba ülve a piramisok tövénél, 60 fok vagy 50 fok melegbe. De lényeg a lényeg. Én úgy gondolom, hogy ezekből le tudtam nektek vezetni, hogy igen, megéri, és nem csak a pénzért, hanem egy csomó sok minden másért megéri apró jószágot tartani. Megéri, mert te eszed meg. Megéri, mert te foglalkozol vele, a te kezednek az értéke. Bízok benne, hogy többen el fogtok ezen gondolkodni, és bízok benne, hogy egy néhány embert tudok ezzel motiválni. Én nagyon-nagyon élvezem. Én rettentően élvezem. Élvezem azt, amit a videó végére majd bevágok, hogy most lementünk tegnap is a feleségemmel leszedni a paradicsomot, pontosan ő szedte, én csak segítettem neki felhozni, és 2 ilyen, azt hiszem 60 literes kiskádat töltött meg a gyönyörű, mézédes, saját termelésű paradicsommal.
És ebből holnap, ugye ma vasárnap van, holnap paradicsomlé lesz főzve. És lesz belőle, vagy nem tudom, 100 üveggel. Amit télen, bármikor, ahogy jön az idő, meg tudok inni. Saját paradicsom, amit nagyon-nagyon szeretek. És még sorolhatnám. Szóval, na, nem tudom. Ahogy Lakatos László, azt hiszem Lakatos Laci, Lakatos vagy? Hú, gyerekek, nem tudom, van az a roma gyerek a stand-up comedy-be. Laci, az biztos, de hogy vagy lakatos, vagy horvát. De a lényeg az, ahogy mondja, hogy kétféle embertípus van, valaki nyaralni szeret, valaki meg enni. De azt mondja, hogy ő inkább megeszi, mint hogy elnyaralja. Én azt mondom, hogy lehet a kettőt is egymás mellett művelni. Lehet nyaralni is menni, hiszen ha mi termeljük meg a saját kajánknak egy javarészét, akkor úgy igazából jóval olcsóbban, sőt nem csak hogy jóval olcsóbban, hanem még hasznot is termelünk belőle, és pénzt is. Kicsit hosszúra sikeredett ez a videó, de mégis remélem, hogy tetszett. Ha nem, akkor természetesen kommentbe írd meg, hogy mi az, amivel nem értesz egyet. Beszélhetünk róla, hiszen nagyon sokfélék vagyunk, tiszteletbe tartom mindenki véleményét, hiszen a vélemény az mindenkié, mindenkit megillet, és ahányan vagyunk, annyifélék vagyunk. Köszönöm a figyelmeteket, ha nem vagy még csatornatag, akkor kérlek majd iratkozz fel, és természetesen bevágom azt a kis videókat, hát szerintem a videó végére, most a beszéd után, nézzétek meg, amiket így levideóztam, hogy fűrj, paradicsom, ilyesmi, amiket a saját kertemből, saját gazdaságomból most a tegnapi nap folyamán készítettem el. Köszönöm a figyelmeteket, Beregszászi fűri és nyúltenyésztő voltam. Sziasztok, Isten veletek!